A magamról nevű menüpont nem cikként van feltéve az oldalra, hanem mint egy önálló oldal. Ne jegyünk meg, ezt is egész könnyen tudjuk szerkeszteni. Vezérlőpult, oldalak, magamról, olyan kezdve, magamról, szerkesztés, és innentől kezdve minden ugyanúgy működik, mint a cikkek szerkesztésénél. Csak itt nincsenek kategóriák, de viszont itt is van kiemelt képek. Azt mondja, lehet szülőoldalt berakni, amit most nem érdemes volna megcsinálni, hiszen a weboldalnál ilyenekre nincsen szükség. Tehát most akkor nézzük. Kiveszem például ezt a részt innen, frissítem, és látszik, hogy gyorsabb lenne picit a net. Na, itt vettem ki. A további munkáimat, igen, azok már